Ez a leg... Ez mi? A quality? Minőség. Low az az mi? A legalacsonyabb. Akkor hülyéskedésre fel Grannybe. Úgyhogy megdögölhetek. Eldöntöttem, és most jön a mama, vagy nem? Jön a mama. Ott jön a mamuci, mamuci, mamuci. Ott van mama. Ott van a mama. Mit csinál a mama? Elmegy a mama. Hova megy? Bazeg. Jön Granny. Előbb észrevett. Hozzak a feneketek alá párnát, vagy nem kell? Nem kell. Jól laktatok? Én igen. Azért még lesz szamvacsi is. Nem biztos, hogy eszem. Hát majd meglátjuk. Nem töltöd a játék? Aha. Jó, ezt majd lepakoltak onnan az ágyról. Mert valahol aludni kéne. Nem? Ráértek még. Most még én megnézem az Abigail-t. Ez az utolsó része. Jó, ezek tört, nem? Hány százalék? 18. És hány óra van hátra? Négy óra 36 perc. Anya bugyjára, a kurványádra. Hát Granny, soha nem kapsz el. Béna vagy, anya büdös kurván. Gyere Barni. Most nem, most végre betöltött a játék. 1100. Milyen játék? A Need for Speed. Barni, oda menjen Grannyhez és megöljön. Mert én nem merek. Olyan ijesztő. Barni, oda mész. Helyette. Hol van? Nem tudom, hol bele. Valamit ledont, a szoba jön hozzád. Need for Speed. Csak dönts el valamit. És akkor azt meghallja. Nagyon szép dolog.
Hey. É, babá, budi, budi.